Sziasztok, srácok, illetve lányok! Ebben a mai videóban egyet nosztalgiázni fogunk. Ugye ilyen videó már volt, ebből a hobbiból már volt egy videó a csatornán, pontosan a legelső videóm, úgyhogy nosztalgiázunk egyet, oké? Na de akkor nem is húznám tovább a szót, kezdjük is el. Ez eddig egy könnyű rész, ilyen lila folyadék van itt. Itt már nem is csattan az ajtó. De a régi ilyen hang, amikor... Ja, bocsánat, hogyha eddig nem lehetett engem hallani nagyon. Itt, ugye, ott a régi checkpoint felvételi gomb az még ugyanolyan. Ez még ugyanolyan. Nem teljesen ugyanaz. Nem teljesen ugyanaz, de azért nem teljesen ugyanaz a játék már, de azért még mindig nosztalgiázunk egyet. Jaj, még mindig nosztalgiázunk. A késkacok, vagy srácok, illetve lányok. Még mindig remélem benne vagytok a nosztalgiában. Ups. Élvezitek ezt itt. Remélem. Na, itt ugye volt ez a rope félesség, vagy ilyen szekrényugrás talán. Itt pedig vannak ilyen szivacs kockák, és azokat kell valami ugrálgatni rajtuk, vagy punching. Ne üssük meg őket, hát oké. Látszik. És ide spawnol vissza. Miért? Miért ilyen köcsög velem a játék? Nem már. Ezt nem hiszem el. Ez komoly. De ezt itt nem vettem föl. Oké, ez az én hibám volt. Itt pedig egy ilyen szimpla séta. Itt pedig most víz van. Azért sokat változott ez az hobbi, mit nem mondjak. Itt volt egy szimpla séta volt, itt pedig vannak fák, és ne essünk bele a vízbe, értem. És itt pedig be fognak enni minket. Bezabáltak. Fú, de ugyasak a fogai. Na mindegy. Inkább sárgák mondjuk, de mindegy. Na így. Itt, ahogy látom, evett hamburgert, pizzát, de ezek itt nem is sebeznek. Na mindegy. Itt pedig mik ezek? Egy ember gyomrában van egy ilyen dolog. Várjatok. Bocs, csak valamiért folyik az orrom már megint. Így. Én ezeket utálom a legjobban, ezeket a részeket. Mert ott szar van. Ott vannak akiket ő tervez kiszarni. Jaj! De ez miért ölne meg? Istenem! Istenem, mik ezek a... Istenem! Na, hát... Legyél már velem egy kicsit kedvesebb, te játék. Legyél velem egy kicsit kedvesebb. Köszönöm.
Fúj. Sorry about that. Bocsi, ez történtek miatt. Ja, itt vagyunk. No excuse, let's get swimming. Hát srácok, ússzunk. Ebben nem lesz úszás. Ebben, srácok, itt van úszógumi. Úszógumi itt van, és itt vannak ilyen, és itt föl kell mászni, és itt van a csúszda rész. Na, hát ez komoly. Ott az edzőterem. Edzőterem is van itt. És itt át kell ezeket ugrani. Ez lehet kb. A legnagyobb ugrás. Itt lehet Robloxban. Cleared. Itt most futni kell. Oké. Futottunk egyet. Itt most ugyanúgy fel kell mászni. Meddig mászunk mi itt, srácok? Meddig mászunk? Itt egy ilyen valamilyen démoni repülő. Tartsd, ehhez hozzá kell érni, és ugorjunk. Én hozzáértem. Itt vagyunk. Na, ki is vittük. Kipróbálunk innen egy jobbit, srácok, oké? Kipróbáljuk ezt. Ez nekem egy ilyen doktorosnak néz ki. Nem, ez Escape the Giant Taker, Obi. Mi? Mi történt itt? Segítség. Ja. Srácok, hát egy kicsit megijedtem. Mit nem mondjak. Ja, oké. Mi kell itt nekünk? Hard mód. Hard. Sokan próbálkoznak ezzel a berry, tudjátok, azzal a belső nézetes ilyen berries izével. Jó van, de azért nem ilyen volt. Azért nem ilyen volt, na mindegy, srácok. Ezek szerintem itt a normálisban itt vannak, de ezek nem. Hogy nem lehet akárhova menni. Itt pedig ezt... Nem már! Nem már, hát ez lehetetlen. Őre ezt kivi... Nem már. Nem már! Istenem! Ez sokkal múltabb játék, mint az többi. Köszi, nem mondod ezt most komolyan. Te ugorj! Kérlek, amúgy miért van noob skinem? Te nem mondod komolyan. Na, Fú, az anyjába. Fú. De...
De ne! Mondott komolyan. Fú, na! Rosszkor ugrok. Te nem mondod komolyan. Ojj. Köszönöm. Nem mondod komolyan. Nem mondod komolyan. Ojj. Fú. Jó. Az anyjába. Na jó van, srácok, itt van a videó.